Sziasztok! Sziasztok! Ezen a héten automatizálunk, méghozzá a Merosz lámpákat vettük elő legutóbb, ezért most ezt a kis bedside lampet fogjuk működésre bírni, méghozzá olyan körülmények között, amikor ébredünk. Így. De nem agyből egy ilyen hatalmas nagy fényáradatra szeretnénk ébredni, hanem ha már van lehetőségünk az automatizmusok révén, akkor legyen valami fokozatosság ebben a reggeli, kellemes, fénnyel megtámogatott ébredésbe. Úgyhogy azt beszéltük meg itt a Gergővel előzetesen, hogy amikor ébresztő van, ébreszt a központunk, mert hogy egyébként ébreszteni is tud, akkor fölkapcsol egy bizonyos pozícióba a lámpa, és ahhoz képest egy időintervallumon belül majd eljut valameddig. Így van. Tehát elkezdi majd szépen fokozatosan emelni a fényét egy adott pontig, amit mi majd itt így beállítunk, de hogyha ti otthon ezt beállítjátok, akkor úgyis majd magatokhoz mérten fog az valameddig menni. A mikéntjét azt pedig mindjárt megtudjátok. Lássuk. Ez egy összetettebb automatizmus lesz, 3 flowból fog állni. 3, bizony. Na, kezdjünk nem bele. 2 és nem 4. Nem 2, nem 4, pont 3 kell ehhez. Egyébként lehet ügyesebben is, azt, hogyha ti meg tudjátok csinálni 2 flowból, írjátok meg a komment mezőbe. Tehát ébresztő. Először is a beépített ébresztő funkciót kell, hogy kihasználjuk, ehhez létre kell hozzunk egy ébresztőt, amit a beállítások alarms menüpont alatt tudunk hozzáadni. Hány óra legyen az ébresztőn? Te mikor ébredsz? Hát, azzal felborzolnám a kedélyeket szerintem. Jó. Olyan korán. Legyen 7. A 7 szerintem az 7 az ilyen... politikailag korrekt. Jó, 7 óra 7 perc. Jó. Jó, legyen 7 óra 7 perc. Összesen 14. És tegyük ezt munkanapokon. Oké, rendben van. Akkor és most jön, hogy mikor dolgozol? Ugye bepipáltam a hétfőtől péntekig, tehát ez is szerintem korrekt. Legyen az a neve, hogy alarm. Majd, ha lesz másik, akkor majd elnevezzük alarm 2. És akkor itt szelidőz egy másodpercre, mert nem akarom túlságosan szétszálazni ezt a dolgot, de mégis 2 szóban beszéljünk már arról, hogyha csak ébresztést állítunk be, mert semmit nem csinál. Semmit nem csinál? Semmit nem csinál. Tehát az ébresztés funkció az arra szolgál, hogy ne ébresszen fel. Igen, tehát mit csinálhatnánk még egyéb, hát ha le akarom fordítani, akkor ez egy változó, nem számalapú változó, nem szövegalapú és nem igen-nem alapú, hanem időalapú változó. Lényegében logikáját tekintve ez egy ilyen dolog. Nagyon fontos, hogy könnyen tudjuk beállítani. Tehát a kezelő felületnél egyszerűen megnyitjuk az appot, more, alarms, és bekapcsolgatjuk, vagy kikapcsolgatjuk. Tehát úgy, mint a telefonunkban is ezt használjuk, ezt a funkciót, ugyanannyit kell csinálni, csak nem a óra appot ilyen notification-ök, és te nevezed el, hogy a notification az alarm, vagy... Hát alarmként funkcionál ez, mert utána úgy tudsz kötni, hogyha az alarm kifut, vagy nem tudom, ébresztés, ha ébresztés minden van. Alarm notification, de nem minden notification alarm. Így van. Na, oké, rendben. Van egy alarmunk, tehát azt sikerült létrehozni. Ami még egyszer, tehát hogy önmagában semmit nem tesz, kijelölsz egy időpontot. Igen, de csinálhatsz olyan flow-t, hogy kezdjen el csipogni neked a home központod, vagy induljon el a Sonos, vagy bármit lehet. Most mi fényhez fogjuk. Lendületbe hozza az automatizmusokat. Igen. Egy triggert készítettünk ezzel. Akkor azzal kezdjük, hogy az első flow elkészül a 3-ból, méghozzá az előbb beállított ébresztőre bekapcsoljuk a lámpánkat. Tehát ezért a System első menüpontja az alarm alatt az Unalarm Goes Off, ami annyit tesz, hogy amikor egy ébresztő bármelyik, nem meghatározva kifut, vagy jelez, és itt ugye megadhatnánk, hogy melyik, csak mivel hogy egy van benne a rendszerben, ezért meg se kell adni. Akkor a mi kis lámpánkat először állítsa fehérre, mert lehet, hogy megelőző éjszaka mi türkiszfénybe futtattuk a hálószobánkat, és ezért set a temperature menüpontban, én be is állítom mondjuk 0%, oké, és utána, miután átállította a színt, vagy pontosabban beállította a megfelelő színt, utána fog nekünk bekapcsolni a lámpa, tehát dim to, teszem azt, 5%. Tegyünk bele egy delay-t is, hogy nehogy elvesszen ez a parancs a felhő felé vezető útján, mert ugye a Merosz az felhő alapú rendszer. Oké, save, elnevezzük Morning Light-nak. És mivel hogy, ezt el is írtam,
Morning Light. És mivel, hogy ez az automatizmus 3 flowból fog állni, ezért ezt úgy nevezzük el, hogy Morning Light és On, mivel, hogy a bekapcsolásért fog felelni ez a flow nekünk. Oké, leteszteljük. Szerintem azt kapcsoljuk ki. És levette. Mm-hmm. Jó, oké. Beállítottuk, akkor most így fog. Ez lesz az induló fényünk. Oké. Akkor most reggel van? Akkor most reggel van. Ébredezünk, tárnyadozunk. Mit csinálunk? Tudtam, hogy ezt... Na jó. De létező szó? Létező szó, igen, de nem biztos, hogy ezt most meg kéne osztani. De a dimenziódban galaxis a tárnyadozás. Tárnyadozás. Azt hiszem a növények tárnyadoznak, amikor fordulnak a nap felé, meg nem tudom egyáltalán. Ha esetleg valaki kommentben úgy gondolja, hogy ehhez jobban ért, írja meg. Tárnyadozást. Jó, Morning Light On megvan. Akkor következő az, hogy ugye az a célunk, hogy szépen lassan emeljük fel a fényerejét, tehát erre kell egy újabb flow-t csinálnunk, ami azt csinálja, hogy minden 1 percben? Minden 2 percben? 1 perc az jó lesz. Minden 1 perc. Every 1, és a seconds-t áttesszük minute-re, tehát minden 1 percben emelje meg, és itt jön be egy érdekes dolog, a relatív dim level az annyit tesz, hogy az adott dim levelre tesz rá valahány százalékot. Tehát, hogyha 2 az éppen aktuális értéke, és 2-t kell rátenni, akkor 4 lesz, a következőben már 4-ről indul, és 6-ra teszi. Tehát ezért relatív, mert az adott állapothoz igazodik, és csak hozzá kell adjuk, hogy hány százalékot tegyen rá, vagy vegyen le. Ezzel egyébként fantasztikus esti flókat is lehet csinálni, amikor meg szépen lassan besötétítjük az adott szobát. Na most valami hatásos változót mutassunk be, hogy az úgy mutasson. Hát figyelj, legyen, nem kell ennek annak lennie, legyen, 2%, aztán majd többször teszteljük, és akkor szépen lassan fel fog futni. Jó, tehát ez a flow meg úgy néz ki, hogy minden percben 2%-ot emeljen a fényerején, ezt meg elnevezzük, és ezért is fontos az elnevezés, hogy utána a flow-k egymás után legyenek, az összekapcsolódó automatizmusok egy helyen megtaláljuk őket. Morning Light. És pont ugyanúgy sikerült elírni. Tehetséges vagy ebben. Lehet, hogy igen, repetitív. Hát még kórnyadozol, vagy mit csinálsz? Tátik a virág. Morning Light, nem tudom, dim up, tessék. Ez lesz a következő flónk. És egyből bejön a kérdés, hogy oké, de ez a flow akkor is le fog futni minden 1 percben, hogyha nincsen reggeli mód. Ezért ezt a flow-t nekünk egyébként tesztelhetünk, mielőtt még itt elkezdem tesztelni, és szépen lassan emeli föl a fényét. És itt jól látni, hogy 2% mennyit jelent. Igen, 2% itt jól látni, remélem, hogy a kamerán egyébként 1%-ot érdemes, és ritkábban, de mindegy. Jó, ezt a flow-t ugye ez mindig menni fog. Tehát most csak beszélgetünk, itt is 1 percenként fel fogja emelni. Ezért ezt a flow-t ki és be kell kapcsoljuk. Mikor kapcsoljuk be? Hát amikor a Morning Light On elindul, visszalépek ide az előző flow-ba, és hozzáteszem azt is, hogy itt a System Flows-ba Enable a Flow, és kiválasztom a és már is könnyű megtalálni, Morning Light Dim Up nevű flow-t kapcsolja be. Mindegy, nem is teszek rá delay-t. Oké, kezdhetjük ezzel is, mindegy. Viszont már bekapcsoltuk, de ki is kell kapcsolni. És eleve azt is megbeszéltük, hogy egy bizonyos szint fölé nem fogja húzni, teszem azt 25%, és akkor kell egy harmadik flow, amivel ugye belimitáljuk, hogy meddig emeljük a fényerőt, legyen 25%. Na ez a 25% ez úgy fog 25%-nál megállni ez az automatikus emelkedés, hogy a harmadik flow annak a triggere az lesz, hogy amikor megváltozott a fényereje, és itt van is egy ilyen kártyánk, Dim Level Changed, feltételbe a Logichoz kell nyúlni, System Logic, amikor greater than. Tehát, amikor a mi fényerőnk, ide be kell írnunk a lámpánk nevét, amb, és itt is van az ambient light, amikor a mi dim levelünk 24% fölött van, 24,
Így van. Amikor 24% fölött van, akkor a flow-ból, vagy az akciókártyákból kiválasztod, hogy kapcsolja ki az előbb bekapcsolt flow-t, a Morning Light Dim Up-ot. És ezzel biztosítjuk be azt, hogy az emelése a fényerőnek csak akkor fog elindulni, amikor a reggeli ébresztés lefutott, és utána fölmeni 25%-ra, és ez az automatizmus kikapcsol, tehát este nekünk nem fogja emelgetni percenként a fényerőt, meg napközben. Jó, ezt is lementjük, ennek is az lesz a neve, hogy Morning, és most sikerült beírni, Light, és legyen Dim End. Morning Light, Dim End, oké. Rendben, ami azt jelenti, hogy most, hogyha elkezdjük tesztelni a Dim Up-ot, azt fogjuk látni, a Dim Up-ot megnyomom, bocsánat, itt fogjuk látni, a Dim Up-ot megnyomom, játsza le, emeli a fényerőt, még egyet, és kikapcsolta a flow-t, kiszürkézte, látjuk, hogy ez most már ki van szürkézve, tehát ez fölött ő most már nem fogja emelni a fényerőt. Csak amikor legközelebb reggel elindul, akkor megint elkezdi majd szépen emelgetni, és akkor elérte a kívánt fényerőt, akkor abba hagyja a fényerő emelését. Ez ilyen pofon egyszerű. Ez már azért összetettebb volt, 3 flow-ból álló automatizmus, meg logicot, meg flow-t kapcsoltunk ki, meg be, tehát itt már azért kezd bonyolódni az ügy, de látjátok, hogy azért ez egy összetett automatizmus, mégis így pötyögve összeraktuk, nem kellett billentyűzetet ragadni, és programnyelveket ismerve programot írni. Így. No, hát akinek bővebb információra van szüksége, az egyrészt keressen bármilyen elérhetőségünkön. Ezen kívül javaslom, hogy hallgassátok a podcastot, mert ott többek között egyébként olyan témában is, amiről ma itt szó volt, nevesint a felhő alapú rendszerek működése lehet kiterjedtebb formában informálódni. Ne felejtsétek el feliratkozni a csatornánkra, ha még nem tettétek meg, kérlek kommenteljetek, lájkoljatok, diszlájkoljatok, és amit tudunk cserébe ígérni, hogy jövő héten egy újabb izgalmas tartalommal jelentkezünk. Addig is köszönjük szépen a türelmeteket és figyelmeteket, sziasztok! Hello!